A beautiful feather pen. A membership card for the London Crest Club. London Crest Club tagsági kártya. This watch is of great value. Levél. Címzett Mr. F. Wayne, a Wayne és fiai nyomda igazgatója. A barátom, a Hugh Gardner megnevezett nagy kiállítás plakátjai. Nagyon szépek. De bizonyára felesleges megemlíteni az összes munkatársat. A nevem önmagában is elegendő lesz. Érdekes. Érdekes. Na, menjünk boncolni. Na, vizsgáljuk meg. First of all, let us carry out an external examination. Azt nem mondod There are komolyan. no suspicious marks upon the chest. Társai Let is us nekem kell finish our megvizsgálni. external examination, so that we can proceed with the autopsy. There is an injury to the skull, most probably caused by the fall in the water lily greenhouse. The vessels and the pupil of the eye appear quite normal. The air from the lungs carries a faint floral aroma. Nothing suspicious here. No redness, stings, or bruises. Now, let us examine the internal organs. Nekem kelljen felboncolnom. Nem már. The liver is enlarged. It would seem that he was suffering from an alcohol addiction. The liver tissue is brown. There are no visible pathological signs. Oly. The stomach tissues show no visible pathological signs. There is a small amount of content. It appears that he breakfasted lightly, only a short while Az before utolsó his death. reggelije volt. The lungs are congested and edematous. Pangat ideje. The lungs are congested and the Sérült tissue on the inferior lobe of the right lung is damaged, most probably caused by toxins from an Megmérgezték. unknown plant. Hát lemerem fogadni, hogy megmérgezték. Többek. Sorry, valaki. Igen. Nem. Nézzük a szívet. The heart's blood vessels show no pathological signs. The heart tissue shows no visible pathological signs. Szóval a szívben sincsen elváltozás. Valószínűleg mérgezés okozta. My suspicions have been substantiated. Montague Dunn, the director of Kew Gardens, died from poisoning. Plant poisoning, to be more exact. You mean Yes, it is murder. we should inform Lestrade? Yes, but do remember, Watson, that I discovered the murder. The challenge is mine. The challenge, Holmes? We need to locate that deadly plant. Such a perfect murder appeals to me. Murder of any kind appeals to you. Is that all we need to do? No, we also have the people working at Kew Gardens. Martin Hamish and the son of the victim, Albert Dunn. Mind a ketten And also gyanúsak Miss egyébként, White, igen. of whom we spoke with Mr. Hamish. Illetve a hölgy. Should we bring them all here for interrogation? No, a few innocuous questions at Kew will suffice, as well as a discreet delve into their personal affairs. Yes, Watson, it is time now to open the doors. Open the Even doors. those in the staff building. I suppose that is necessary. We should also be concerned with the victim himself. After all, we don't know very much about Montague Dunn. You're enjoying this already, aren't you? More than a little.
Jaj, na következtessünk egyet. A gyilkosságot azok követették el, akik ellopták az egzotikus növényeket, köztük a halálos hajék a Kew Gardens utolsó kiállításáról. Hogy? Miután gyilkos csapdába ejtette a gyarmat egy gyűjteményszobába, Montagu Dan belélegzett egy gyilkos növény mérget. Így van. Így van. Na. What should we do next, Holmes? Majd én ezt megmondom, jó? Nyisd ki ezt az ajtót. Locked. Nincs itt Lestrade. Locked. Na, menjél. Vericskép költenek, igen. Irány a Kew Gardens. A Kew Gardens. Ha? Na, játék. Jöjjön játék. Igen. Mr. Hamish, can you explain to us what happened to the colonial collection? It seems somewhat depleted. But, most likely maintenance work, tidying up. You're not sure, then? But you're the deputy director. Well, I am busy. I cannot be everywhere at once. As deputy director, how was your relationship with Montagu Dunn? To be honest with you, Mr. Holmes, it could have been better. You see, every Tuesday he would carry out his inspection of the gardens, but it was solely to make an impression. Great pretense that he cared at all. He would give out absurd orders, ignoring anyone else's opinion. He would then disappear for the rest of the week. He was what some might call a man of action. I'd say rather he was overzealous and chaotic. So after all, it was no wonder, perhaps, that he ended up like that, if you take into consideration his kind of lifestyle. Érdekes. You mentioned that Mr. Dunn led a particular lifestyle. Well, it's no secret that he enjoyed, celebrating, shall we say? He was a member of the London Smart Set. He was famous for it. That And he had an eye for the ladies, to put it mildly, Mr. Holmes. Hát? Van, akinek bejött. what is your opinion of Albert as a student of botany? He's useless. I often tell him so, and I can only give him cleaning tasks. Botany is not his life's work, and his father well knew it. He was furious about it. He was. Oh, yes. He forced his son to work here, and he never missed an opportunity to criticize him publicly. Are you able to elaborate on that? Well, Érdekes. for example, with our last exhibition here, Mr. Dunn had Albert make a presentation speech. But then, while the lad was speaking, Mr. Dunn interrupted him, asking him difficult questions, making him look like a failure. It was with the intention of making a fool of him, Mr. Holmes. That must have been terribly humiliating. Hello? Yes, he was crushed, and he had to leave. Everybody was making fun of poor Albert. That is, except for Miss Margaret White, who is such a nice lady and who always takes pity on Albert. Érdekes. Érdekes. You mentioned a Miss White. Would you tell us more about her? She is a student who works here part-time.
She is quite charming indeed. She possesses a great talent for botany. You should take a look at some of her experiments that she carried out in the laboratory. Ah, Oh, if only she were not so naive. Why naive? The way she used to flutter around Mr. Montague Dunn. And why, he couldn't help but be flattered by all her attention. How could an intelligent woman such as Miss White not see through his game? I can only scratch my head and wonder. az lehetett indíték, hogy a csaj szerelmes volt Albertbe. És mivel értett a botanikához, könnyen kikeverhette a mérget. Tell me, Mr. Hamish, do you grow the more deadly variety of plant here? You mean insectivorous? Yes, but nothing larger than that. Érdekes, érdekes. Hazudik. Mr. Hamish, can you tell us who holds the keys to the locked greenhouses? That would be Albert, Mr. Dunn's son. Yes, Albert keeps all the keys, and one can only imagine why. What do you mean? Well, he was never interested in Kew Gardens before. And now all of a sudden he's trying to act as if he owns the place. I think he wants to take over the management here. He'd do better to leave that to me. He has no experience. No, none at all. Thank you, Mr. Hamish. We shall continue. Na, keressük meg csak a fiút. Gyere ide. Who is Miss Margaret White? Ah, she is the young lady who studies with me. She visits here sometimes to help out with the greenhouses. In fact, she should be here today. She wanted to work at the seed house. That's the small greenhouse across from the large glass house. We noticed that a part of the colonial collection has been cleared. Ah, at the moment I'm just dealing with the storage room. I don't know much about the other rooms. I imagine that your relationship with your father may have been a strained one. Hát, ez mondjuk benne van a Yes. pakliba. I cannot say that he was a kind man, for he never listened to me at all. He forced me to work here. But now, after his death, I've been pondering it over. Perhaps he wasn't so wrong about me after all. I have to follow his path, and I have to manage Kew Gardens, and I can do it. I can be as good as any other who works here. Would you please tell us about Martin Hamish, the deputy director? Well, I have to tell you that Mr. Hamish is not and has never been the deputy director of Kew Gardens. My Hazudott. father would not have tolerated it. Indeed? Well, that is most interesting. He told us that he was. Yes, because he believes that the management should be passed down to him now that my father is dead. But in actual fact, Mr. Hamish only has the honour of being the garden's longest-serving employee. Aha. In fact, if we are to think logically Szóval at akkor all, mindent it ismernie should be kell. me who takes over the management of Kew Gardens. Do you not have a good relationship with Mr. Hamish? I suppose so. But we have very little in common. Mr. Hamish loves his plants and Kew Gardens, and I cannot say that I share his passion. I see. And how was his relationship with your father? Oh, he hated my father. It was obvious. He would be furious whenever my father boasted of Kew Gardens in the newspapers or at conferences. He was convinced that my father was stealing all of the credit for himself. But my father treated Mr. Hamish in the same way as he treated anyone. Dismissively. With indifference. Ha. Na, add oda a kulcsokat. Do you hold the keys to all of these locked doors? Yes, you can have them. But I cannot give you the keys to the cloakroom. The employees' effects are private. I am sure you understand. Thank you, young man. We shall... Érdekes. Na, Harm. menjünk keresztül Palma House-on. Menjnél.
Na nézzük az zárt ajtókat. Ott van a hölgyem. Look, Holmes. This charming lady must be Miss White. She's entering the seed house. Jó van, ne tarts el fenn. El kell kapnom. Biztos, hogy ő volt. Faiskola. Open. Na, Mr. Margaret White, jöjjön csak ide. Good day to you, miss. You have some very beautiful plants here. Why, thank you, sir. And good day to you, too. But I do beg your pardon. My name is Dr. John Watson. This is my good friend, Mr. Sherlock Holmes. I am honored to make your acquaintance, gentlemen. My name is Margaret White. Excuse me, but are you Sherlock Holmes, the great detective? Yes, I am he. What a pleasure to see you here at Kew Gardens. Are you working on a case? Túl sokat beszélsz. Figyelj csak ide. Pattanásos csipések, ilyenek. Fiatal, látszik rajta. Hát ott azért na. Ha! Ott! Ne! Ha! Igen. Ott van. Nem házas. Rózsaszín foltok. Szegény család. Igen. Valami? Még valami van. Leszkenneljük az egész arcát. Nézd meg. Ott. Drága parfüm. Honnan volt pénzed drága parfümre? Yes, a theft of plants that took place here a few days ago after their most recent exhibition. Oh, yeah. Igen, egy pillanat. Azaz. Nagyon jó. Yes, of course. I quite forgot about that. Oh, it's quite understandable that you might forget about the theft of the plants, miss, after the tragedy that took place here. Yes. The director was a truly good man. It is such a terrible misfortune. Would you happen to know why part of the colonial collection was cleared? No, I have never been there. Do you work here? Part-time only. I am a biology student at the London University. I attend the same classes as the son of Mr. Montague Dunn. That is how I found my chance to work here for part of my thesis, you see. It is a great honor. És mit tanulsz? Na, áruld el. How well did you know Mr. Montague Dunn? He was a master, a Igen. great leader. I saw him almost as a spiritual father. He had an exceptional nature? Oh yes, indeed. He was always so active and so optimistic and very nice to me. Although he could behave harshly towards his son. Why so? He loved his son dearly and wanted the very best for him. It made him extremely demanding. Albert, who is naturally shy, suffered because of it. Aha. Hogyan jutottál be ide? Aztán Most of the doors in Kew Gardens are locked. Do you have a key to this room? Oh, yes. Albert gave me a set of duplicate keys. He agreed I might carry out my studies without disturbing him. It is only temporary. Érdekes. Thank you, miss. None of the 3 people who work at Kew Gardens know why half of the colonial collection was cleared. So, someone is lying. It is obvious. Hugo. Valaki hazudik. Miss Margaret White egy gyönyörű fiatal hölgy, aki mérsékelten jómódúnak tűnik. Ennek ellenére kezén apró barna pöttyök láthatók. Ezeket a pellegre okozta egy olyan állapot, amely hosszabb ideig tartó alultápláltság után alakul ki. Ebből kiderül, hogy gyermekkora szegény és boldogtalan volt. A gazdaság jelei azonban, amelyeket most látunk, egyértelműen jelzik, hogy életében jelentős változás állt be. Dam. De honnan tetsz pénzre? Igen.
Igen. Na nézzük meg a zárt ajtókat. Na, menjél. Mr. Holmes, menjél. Az nem az volt. Menjél vissza, Watson. Menjél vissza. Ne akadályozzál. Locked. Dehogy van zárva. Tömdöm, az miért van letakarva? The seeds of plant species are stored here. Hát jó, én nem látok semmit. Forgassuk csak meg. Igen. Igen. It is a bust of Montague Dunn. Igen. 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 Azt láttuk. Ott van. I am curious if the marble that we found will fit this place. Csak vak vagyok és nem láttam elsőre. Here it is. The marble fragment that we found in the Colonial Collection Room is what they have in common. What should we... Csöndbe legyél. Többet meg se kérdezlek semmire. An award presented to Martin Hamish for Best Grower of the Year. Oh, A master's degree diploma. It belongs to Martin Hamish. Martin Hamish. Na vizsgáljuk meg az íróasztalt. A thesis written by Martin Hamish. Igen. Nem. Igen. A glasses case. It is empty. This area serves as Martin Hamish's office. We can see the interior of the Colonial Collection Room from this window. Oh. Igen. Ott nincs. De, hallom? Ja, igen. Mr. Watson. Elmenne előlem a picsába? Mármint, hogy semmi olyan. These young plants must be delicate if they are kept in the nursery. Növénypalánták. Aha. Dam. Igen. Ott azt hittem, hogy van valami hal. Jó.
These windows were perfectly cleaned. The smell... Jó. Hogy? Tűzrakás. Törött cserépedény. Na vizsgáljuk csak meg. Úgy. The symbol is not from Kew Gardens. Szóval ez nem a Kew Gardensből származik. Gázmaszk. A protective mask. Érdekes. Jó, más nem látok rajta. A broom handle was half burned. Félig megégett sötét. The remains of a picture frame. A door handle? Why would anyone throw such a thing in the fire? The door handle to the colonial collection and that of the fireplace are made of the same material. Oh, The plants were set alight fairly recently. Some have not completely burned. érdekes. Jó, én más nem látok. De még van valami. Valaminek még kell lenni. The door handle to the... Valamit még nem vettem észre a gázmaszkon. Someone set it alight, but it did not burn. Érdekes. Jó, itt égették el gyakorlatilag a bizonyítékokat. What should... Szimbólum egy törött cserépedény, amely a hátsó udvaromban volt. A szimbólum neve nem a Kew Gardensből származik, a jelentése isteni, ha nem tévedek. Aha. Jó, akkor vissza a Baker Streetre. Hogy? Azaz. Na. Játék. Nem szeretnél betölteni? Úgy. Na. Szimbólum egy terep cserépedény, amely a hátsóban volt szimbólum, nem a Kew Gardensből származik, jelentése isteni, ha nem tévedek. Igen. That is not the one. That is... Igen, nem. Nem. That is not... Ja. That is not the one I... That is... Igen. That is not... That is not... That is not... That is not the one I need. That is not the one... Ha.
That is Igen. that is not that is that that is not the Jó. Igen. Növekvő. Nem. Nem. that is not the, Próba volt. that is not Igen. Nem. that is not the one. Tip volt ismét. Igen. Nem. That is Sir Bentley múmiái, nem. Igen. that is not the one I need. Kutatás. Igen. Nem. Ez. Itt van, Here megtaláltam. it is. The Divine Syndicate is not a supplier to Kew Gardens. Besides, there is no address here. Nice. Na még ezt nézzük meg. Jó. Nem ez kell. Nem ez kell. Nem. Igen. That Itt van. Seymour's Garden. Kertészeti felszerelések és kellékek. here it is. Na nézzük. Ja. Oké. Jó, még vissza kell mennünk a Kew Gardensbe. Na, nincsen új következtetésünk. Játék szeretnél betölteni? Szeretnél. Na, játék. Nagyon jó. Már sokkal több mindent tudunk, úgyhogy... Locked. Na, vizsgáljuk meg. Newspapers discussing Kew Gardens. A Kew Gardens csapata örömmel jelenti be egy új árpafajta sikeres kitenyésztését. Az árpa teljesen ellenáll a hideggel szemben. Ennek a fajtának a neve szibériai árpa. Mr. Martin Hamish, a Greft büszke művelője jövő hétfő reggel sajtótájékoztatót tart a témával kapcsolatban. Jó. Drága Margaretem, a legutóbbi beszélgetésünk után úgy vélem, jobb lenne, ha felhagynál a Kew Gardensben betöltött pozícióddal. Ahogy azt te is elég nyersen kifejtetted, már nincs szükséged támogatásomra. Ahogy mondtad, nagyon is képes vagy kiállni magadért ebben a világban. Most visszaadom a szabadságod, és semmi más nem kívánok, csak sok szerencsét. Ó, valami kapcsolat volt köztük, haló? Igen.
semmi nem köthető semmihez. Hallom. Érdekes. A photograph of Montague Dunn and Reynold Hamish. Van itt egy széf. Aha. Aha. Aha, hát ezzel el fogunk szórakozni egy darabig. Igen. 2, 2. 4. Nem jó. Na. 2, 2. Igen. Hát ezt elkúrtuk. Igen. Igen. Aha, többet annál nem fordíthatunk, jó. Na. 2, 2. Úgy. Jó. Aha, utána ott végigfordítjuk, és akkor már csak a másik rendben. Jó. Igen. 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 Hát túlfordítottam, haló? Igen. Igen. Túlfordítottam. 2, 2. Így. Igen. Na még hányszor baszom el? Igen. Úgy. Igen. Kinyílt, megvan. Megcsináltuk elsőre. Kedves barátom, kér engedje meg, hogy kifejezem csalódottságomat az utolsó level kapcsán. Azért fizetem önt, hogy megvédjen engem, nem pedig azért, hogy megvádoljon. A Kew Gardens a királyi intézmény, megkaptuk azt a nagyszerű lehetőséget, hogy beutazzuk a világot és megmentsük a rendkívül értékes... Mi? És megmentsük a rendkívül értékes és ritka növényfajukat. A feladatunk az, hogy megvédjük ezeket a fajokat, mégpedig azoktól, akik esetleg kétes célokra akarják felhasználni őket. Annak az isteni szindikátusnak, amelyről beszélt, nincs joga az ilyen értékes növényekhez. Emlékezzen az 1889. június 14-i esetre. Ezért még egyszer tisztelettel megkérnem, hogy a Kew Gardens nevében hitelesítse a növényekre vonatkozó engedélyeket. A dokumentumokat hétfőn küldték el önnek, utólag találkozunk kedden a Woodlandsban, mint mindig. Hát jó. Panaszlevél. De megkérlek rá utoljára, hogy add vissza a testvéreinket. Jogtalanul vannak a birtokodban, nem tartoznak hozzátok. Az úgynevezett engedély hamis, hazugságok mögé bújsz, a hazugságot nem kell részleteznünk, beszámoltunk róla a sajtóban 1889. június 14-én. Visszataszító, amit tettél, biztos lehet benne, hogy mi soha nem hagyjuk el a családtagjainkat, megbízunk benne, de már bánjuk. Az isteni szindikátus. Haha.
Keresés az archívumban. Jó, azt majd meg kell keresnünk. Igen. I suggest that we don't tell Miss Margaret White about this document. Miss Margaret White tartozása Mr. Montague Dunn felé. Egy szobakomplexum bérlése az Oxford Street-en, ott első ösztöndíj a Londoni Egyetemen, a Hamiltonnál nyitott Credit Redigan House szabók és a Baird and Sons luxus ékszerek. Ha! Véleménykülönbségek. Miss White és Mr. Dunn között nem elég nézeteltérés volt. Montague Dunn azt tervezte, hogy elbocsátja Miss White-ot a Kew Gardenen betöltött állásából. Érdekes. Bár van indíték. Én szerintem. What should we do next? Majd én azt tudom. Locked. Oh. Na, Holmes. Ott van valami. Laboratóriumi asztal. Igen. There was a bottle here. Ott It left behind a trace of the substance that pervaded the laboratory. Aha. Several drops of the substance were spilled. Someone carried this bottle around. Gold dust? Good heavens. What's it doing here? The gold is almost immune to chemical attacks, so it may be a valuable auxiliary for various experiments. But why would anyone perform such experiments in a botanical garden? Several drops of the substance were spilled. The bottle is no longer here, but it is possible to detect a faint scent. We need a good nose. Na, akkor menjünk el Tobiért. A Baker Streetre. Irány a Baker Street. Na, játék. A map of London and the surround. Come on, Toby. We have some work for you to do. Let us go to Kew. Na, vissza a Kew Gardensbe. Na. De aranyos még mindig. Na, játék. Nagyon tölt. Na. És ott van, és betöltött. Let us take Toby to the laboratory. He will pick up the scent of this mysterious substance. Na, gyerünk, Tobi. Search, Toby. Search. Na, gyerünk. Szaladjál. Azaz. Ha.
Rejtett hely. Valamit talált a kutyu. Congratulations, Toby. Now let us see what you have found. This is the bottle that was used in the laboratory. It was buried here. There is still some liquid remaining in the bottle, with gold flakes, a tiny caterpillar. Not surprising to see one in a garden, but at the bottom of a bottle. Érdekes. Egy veszélyes sör, ami a Kew Gardensben volt elásva. Én szerintem itt még kell lennie valaminek. This is a table for experiments. It resembles my own. Only this one is kept in good order, Holmes. A phonograph used for voice recording. Remarkable. Yes, this is quite a modern laboratory. I don't hear anything. I don't hear anything. I don't hear anything. Martin Hamish's perception of plants. The notion of communication in the plant world has long been considered marginal, yet I remain convinced that some plants do indeed transmit chemical signals in the event of attack. A study report by Martin Hamish. Hölgy. And it seems clear from these multiple experiments that plants do respond to their environment and have a form of consciousness. Margaret White, February 1895. Report number 245. Study report. Érdekes. Chemicals. A sufficient quantity for some serious experiments. Szóval simán előállíthatták a mérget. Haha. A botany book. A So botany yeah. book. This student's book belongs to Albert. Locked. Holmes, Albert Dunn didn't give us the key to this door. It does not matter. We will open it. Na, törjük csak fel. Igen. Jó, ezt egyelőre hagyjuk itt. Igen. Jó. Igen. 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 Ja.
Ajjaj, bonyolultabb, mint gondoltam. Nem. Igen. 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 Oké. Nem. Igen. Úgy, megvan. Open. Martin Hamish's locker. A review on rare and exotic plants. Martin Hamish has written several pieces. Érdekes. Főtitkár úr, a Kew Gardensben a közelmúltban történt események arra kényszerítenek, hogy megújítsam pályázatomat a vezetői pozícióra, amint az már korábbi leveleimben is kifejtettem, amit gondolom, hogy senki sem alkalmasabb erre a posztra. Amíg Mr. Montag élt, megértettem, hogy fenntartással fogadta a javaslatomat, politikai okai voltak, ezért örömmel tettem eleget a kérésének. Most azonban a Kew Gardens rendezetlen. Hogy nézhetném ezt értelni, hogy hagyhatnám tapasztalatlan, motiválatlan emberek kezében. Minél sürgősebben hozzám a döntés, hogy teljes mértékben az előttem álló neves alaknak szentelhessem magam, és megszabaduljak ettől a bizonytalanságtól. Martin Hamish studied chemistry. Interesting. Father and I, Kew Gardens. Ja. Albert's locker. Igen. Specialist articles on shipyards and ship construction. Albert Dunn has a great passion for Ott van valami. a picture of Miss White and Albert in front of the University of London. A picture. And they seem to get along. Specialist. A rejection letter from the British Royal Naval College. Királyi haditengerészet tiszthelyettesek iskolája, toborzó központ London. Uram, sajnálta közlem, hogy a felvétel vizsgákon előtt kiváló eredmény ellenére nem áll mondumban felvette a királyi haditengerészet iskolába. Édesapja Mr. Montag Dan kifejezte szándékát, hogy önre bízza a Kew királyi botanikus kertigazgatói tisztét, és egyértelművé vált, hogy nem engedni el egy egész éves rendezeti kiképzésre. Kérem, fogadja minden jó kívánságot a Kew Gardens töltött jövőjéhez. Tisztelettel J.M. Lamhand, a királyi Henry tengerészet kiképző központjának igazgatója. Albert Dunn abban reménykedett, hogy belépett a haditengerészethez, de elutasították. Hát az baj. Miss White's locker. These jewels must be worth a small fortune. Apparently, Miss White is a capable student. A draft of the letter that Miss White sent to her parents. Kedves édesanyám és édesapám, vonakodva írom ezt a levelet, segítségüket kérő. Tanulmányom és takatási költségeim drágábbnak bizonyultak, mint amire számítottam. Ezért attól tartok, hogy hosszú távon nem fogok tudni boldogulni. Tudom, hogy voltak nézeteltéréseink a múltban, de bizony benne, hogy lehetnétek olyan
Bízom benne, hogy nem lehetnétek olyan szétlenek, hogy hagynátok a lányotokat. Igen, pénzhiány miatt megbukni Margaret. Tarararam. Pénzügyi nehézségei akadtak. A vanity purse. It is of high quality. Ott van benne valami. Margaret, meglepetéssel fogadtuk a levelet, hogy jutott eszedbe, hogy pénzt kér tőlünk ennyi év után, ami azóta eltelt, hogy elmentél és eszedbe jutottunk volna. Soha nem osztottál meg velünk semmilyen részét az egyetemi sikered, és most mégis úgy döntöttél, hogy megteszed. Feltételezzük, hogy szégyelsz minket, mert nem tartozunk ugyanabba a felső osztályba, mint az új barátaid. Igen, mi szerény emberek vagyunk, de meg kellene tanulni a családodat előtérbe helyezni, hogy mi otthon mindig is tettük. Valamint mindig odafigyeltünk a jó hírnevünkre, de úgy tűnik, hogy te azt már eljátszottad a munkaadódnál, Mr. Dunnál, nem Margaret, te vagy az, aki miatt szégyelnünk kell magunkat, a szüleid. Szóval a szülei nem fogadták jó néven ezt a dolgot. Kedves Margaret, tudom, hogy mostanában pénzügyi gondok nyomasztják ön. Kérem, hadd nyugtasson meg, hogy nem hagyhatom ilyen dilemmában szenvedni. Gazdag családból származom, megtiszteltetésnek venném, ha elfogadná segítségemet. Odaadó szolgája Albert. Oh. Haha. Igen. Margaret White tanulmánya és társadalmi helyzet teljes mértékben Montague Dunn vagyonától függ. Érdekes, érdekes. Ezeket nem lehet összekötni, még mindig hiányzik nekem. Miss White's locker. Ja. Na. És visszamegyünk a Baker Streetre, valamit keresnünk a archívumokba. Hát, ha ott valami kiderül növényekről. Illetve a családjáról. Érdekes, érdekes, érdekes. Úgy tűnik, hogy a szülei is kedvelték túlságosan. Tekint, hogy csak úgy ott hagyta őket. Isteni szindikátus. Igen, igen, de azt valahol olvastam, csak hát nem jut eszembe, hogy hol. Igen. Igen.